A Sea of Thieves 14. szezonja messze nem sikerült úgy, mint ahogyan azt vártuk. Az előző videóban bemutattam, hogy hogyan jutottunk ehhez a korán sem tökéletes helyzethez. A Sea of Thieves bajban van, és egyelőre mi játékosok nem látjuk, hogy hogyan fogják a fejlesztők ezt helyrehozni. Googolás, álcák, csapdák, új elrejtőzési mód a hajókon, új gyümölcs, fúvócső, és ez a valami. Jó kis szezon lehetne temérdek sok lehetőséggel, viszont van egy kis gond. Ezek közül jelenleg csak az új gyümölcs, a fúvócső, és ez a valami érhető el jelenleg. Hol van a többi újdonság, és mikor kapjuk vissza őket? A néhány nappal ezelőtti Dev Update videóból megtudtuk, hogy hotfix ugyan nem lesz, mivel a még játékhoz hozzá nem adott, és az utólag kivett funkciók több munkát igényelnek, minthogy sem egy sima hotfix megoldaná azokat. Teljes mértékben el tudom képzelni, hogy a játékosok nagy része sosem találkozott ezekkel. Viszont sajnos a googolás visszahozott, mi több új szintre emelt olyan korábban javított exploitokat, mint a CRUD Launch, aki tudja, felesleges kitárgyalni, a Quick Switch visszatérése, de ezek mellett újakat is hozott a játékba, amivel például bárki láthatatlanná és sebezhetetlenné tudott válni. Ezek mind olyan dolgok, amik nem maradhattak a játékban, és szerencsére a fejlesztők is így gondolták. A videóban megtudhattuk még, hogy a csapdák és a hajók oldalán lógás lehetősége a novemberi Pirate Emporium frissítéssel lesz elérhető, tehát azokra még várni kell. A googolást és az álcákat viszont én erre a hétre várom. Mint sokan tudjátok, a Rare keddenként, de legtöbbször inkább csütörtökönként ad ki frissítéseket, szóval én utóbbi tartom valószínűnek, de elképzelhető, hogy csak jövő hét kedd lesz belőle. Mindezek tudatában kijelenthető, hogy mindenki jobban járt volna egy néhány hetes szezoncsúsztatással, mint hogy sem egy ilyen, több sebből vérző szezont kapjunk kedvenc kalózos játékunkhoz. Vártam ezt a szezont, de a hibákat nem lehet nem észrevenni. És ide tartozik a mára sajnos teljesen értelmetlenné vált Insider program is, amit ma már legtöbben csak skin farmolásra használnak. Az Insider a játék tesztverziója, ahol megjelenés előtti dolgokat tesztelhet az, aki jelentkezik a programba. Egy dolgot viszont szem előtt kell tartani. NDA. Az NDA egy titoktartási megállapodás, amit mindenkinek be kell tartania. Ami annyit jelent, hogy a látottakról se nem kép, se nem videófelvétel nem készülhet, de még csak beszélni sem lehet azokról az Insider fórumon kívül. Véleményem szerint ez a probléma része. Elég már csak arra gondolni, hogy az insiderek egy bizonyos réteget tudott az exploitokról, mint több, azokat szándékosan nem hozta nyilvánosságra csak azért, hogy a frissítés megjelenésekor azokat kihasználják. Az Insider program feladata az lenne, hogy a hibákat kiszűrjék mielőtt a szezon elstartol. Azt hiszem kijelenthető, hogy a program nem működik megfelelően, pont akkor, amikor a legnagyobb szükség lenne a játékosok segítségére a bugok, exploitok megtalálásához. Hogyan lehetne ezen javítani? Véleményem szerint a jutalmazási rendszer teljesen értelmetlen. Azok megszerzéséhez ugyanis semmi más nem kell tenned, csak hetente fél órát az aktuális tesztverzióban eltölteni. Még csak látnod sem kell az újdonságokat, nemhogy bugokat, exploitokat keresni, vagy véleményt formálni a látottakról a fórumon. Az sem segít, hogy semmiről nem beszélhetünk az Insideren kívül. Ha azokat streamelhetnénk, videót készíthetnénk róla, véleményem szerint az segítene rávilágítani a hibákra, és a fejlesztők megoldást találhatnának. Az NDA-nek mennie kell. Ez már elég motivációt adhat a játékosoknak arra, hogy aktívan részt vegyenek a tesztelési procedúrában minden egyes héten. A korábban említett fejlesztői videóban a Rare türelmet kért mindenkitől, és változtatásokat ígértek a belsős tesztelési procedúrában, ami nagyon remélem, hogy az Insider programot is érinteni fogja. Mennyi időt kell arra várnunk, hogy lássuk az ezekre való törekvést? Heteket, de inkább hónapokat. Viszont megéri várni, ugyanis a Sea of Thieves még mindig egy végeláthatatlan kalózkaland, mely sokunk számára rengeteg örömet okoz. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, és várom kommentekben, hogy ti mit gondoltok erről a szezonról. A videó lájkolását pedig külön köszönöm, sokat segít, hogy minél több nézőhöz eljusson a videó. Ha naprakész szeretnél maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. Találkozunk a tengeren, kalózok!